Az építtetők a tradicionális építési mód mellett egyre inkább megismerik és megkedvelik az üzemi körülmények között elkészített, minősített, nagypaneles készházrendszereket. A minősített gyártóként a Grandage Tetőcentrum és Készház Kft. Mint makéztag kínálja készházrendszerét. Az építtetőt a környezettudatos gondolkodása és az épület energiatakarékossága ösztönzi ezen építési mód választásakor. Hisz a fokozottan energiatakarékos épület, melynek éves energiafogyasztása 55 kW per négyzetméter alatt van, egyre inkább elvárássá válik a fosszilis energiahordozók árának folyamatos emelkedése és az esetleges ellátási gondok miatt. Idézzük fel egy idősűrítéses felvétel segítségével 2 percben a márciusban kezdett Grand 140 aktív készház építésének első 3 napját. A különleges, ma még Magyarországon egyedülálló készház szinte minden része az energiatakarékos fenntartást tükrözi, mind a megrendelők, mind pedig a kivitelezők számára. A sok újdonságot tartalmazó készház technológiával épített ház a nyár folyamán elnyerte végleges, harmonikus, a természetbe jól illeszkedő formáját és színeit. A külső burkolattól kezdődően a tetőcserepekig. Különlegességét többek között az adja, hogy a szigetelése rendkívül jó szigetelő képességű, így az energiatakarékos átlag készházakhoz viszonyítva is közel duplája. 37 cm szigetelőanyag van a külső főfalakba beépítve. Belső gépészeti és elektromos rendszereit is jóval több vezeték köti össze, mint a hagyományos épületekét. Ez azért is szükséges, mert a fűtő és hűtő-levegőrendszert, a melegvizet és a villamos energiát szolgáltató panelek teljesítményét egy intelligens számítógép folyamatosan méri. A ház valamennyi helységére kiterjedően a programozott optimális értékeknek megfelelően szabályozza. A kitűzött cél, hogy a ház évente több energiát állítson elő, mint amennyit fogyaszt. Az előzetes számítások szerint a ház teljes éves energiafelhasználása, a fűtés, hűtés, a világítás és a háztartási eszközök fogyasztása alig több mint 5000 kWh. A melegvizet és a villanyáramot napelemek termelik. A 30 négyzetméteres tetőre szerelt napelemtelep még több áramot is termel, mint amennyire szükség van évente. A háznak van ugyan kéménye, de ez csak a régi időket idéző cserépkálya miatt, amely azért működőképes. A fűtés és a hűtés levegővel történik.
A házba bejutó levegő szűrőn keresztül áthalad egy 100 méteres, a földbe 2,5 méter mélyen lesüllyesztett csőkígyon. Itt körülbelül 14 fokosra lehűl, még nyáron is. Így légkondicionáló nélkül is lehűti a lakóteret. Télen fordítva működik a rendszer, a talaj felmelegíti a levegőt, amely a központi levegőztető berendezés speciális keresztáramú hőcseréljen keresztül az elhasználódott kifújandó levegő hőjétől tovább melegszik. Amennyiben szükséges, a légkeringetőbe beépített elektromos apró fűtőtesteknek már csak egy pici ráfűtést kell végezniük. Ezen felül még néhány infrahősugárzó lap is beépítésre került az aktív készházba. A kémény tetejére egy hőmérséklet, napsugárzás, szél és esőérzékelő is kerül. Ez a mérőrendszer a számítógéppel összekötve szintén segíti a ház hőmérsékletének szabályozását. Nyáron, ha kell, leengedi a redőnyöket a meleg ellen. Télen, ha kell, felhúzza a redőnyöket, amikor süt a nap, illetve leengedi este vagy napközben, amikor nincs otthon senki, hiszen a redőnyök is hőszigeteltek. Időközben a ház építésével párhuzamosan a Grandach Kft. Elkészítette és beüzemelte saját készházgyárát a közeli Esztergom határában. A sikeres próbaüzem után a legkorszerűbb német Weimann gyártmányú gépekkel felszerelt gyár már képes egy műszakban évi 120 darab, 120-140 négyzetméteres családi ház elemeinek elkészítésére a tetőszerkezettel együtt. Hangzott el többek között a gyáravató. Ez az első automatizált készházgyár Magyarországon. Többféle rendszerű készházpaneleket lehet itt előállítani. Elsősorban a Grandach saját elemeit, de külföldi gyártók részére is készíthet ugyanolyan minőségű elemeket, mint akár egy németországi készházgyár. Ezzel jelentősen csökkentve a szállítási költségeket. A családi ács vállalkozásként indult cég ezzel az új hazai gyárral a világszínvonalnak megfelelő készházgyártást teremtett. Augusztus végére már a Grandach Pilis-Szentiváni aktív háza a befejezés előtt állt. Az épületre felkerültek az utolsó külső szerelvények. A melegvizet előállító napkollektorok mellett kapott helyet az a 18 egységből álló 30 négyzetméteres napelemtelep, amelynek egységei egyenként 235 watt villamos energiát képesek termelni. A rendszer összekapcsolva 4,3 kW csúcsteljesítményre képes. Ez már valóban a jövő, remélhetőleg Magyarországon is rohamosan terjedő új energiafelhasználásának lehetőségét vetíti elő. Ez jelenleg a legtisztább és a legkörnyezetkímélőbb módon előállítható energia, amely közvetlenül a nap sugárzásából termeli az áramot. A rendszer az előzetes számítások szerint éves átlagban képes több áramot előállítani, mint amennyire a házban szükség van. A többletáram egy inverter segítségével visszajuttatható a hálózatba. Ezt az áramszolgáltató jelenleg már a piaci áron visszavásárolja. Molnár József, a Pilis-Szentiváni aktív készház megálmodója és építtetője már a közeli jövőben az internet segítségével mindenki számára hozzáférhetővé kívánja tenni a ház energiagazdálkodásának figyelését és a mérési eredményeket. Így a hasonlót építeni szándékozók és a kivitelezők bármikor maguk is meggyőződhetnek, hogy érdemes-e a jövőben ezt az aktív készházat választani új energiatakarékos otthonnak.